Sziasztok! Ma megnézzük azt a 7 leggyakrabban előforduló hibát, amelyekkel a nyugdíjcélú megtakarítások kapcsán találkozhatsz, és amelyek sokba kerülhetnek neked. Ebben a videóban leginkább az SZIA visszatérítésre is jogosító megoldásokra fókuszálok, ám ha te bármi mással szeretnéd felépíteni a nyugdíjvagyonodat, akkor is lesznek olyan részek, amelyeknek hasznát veheted. Elvégre nem az SZIA kedvezmény miatt vannak benne tévesztési lehetőségek, hanem a nem megfelelő használat miatt. Az első és leggyakrabb hiba, hogyha vársz. Akár azért, mert bár megengedheted magadnak az öngondoskodást, de teljes egészében a magyar állam által kínált nyugdíjra szeretnél támaszkodni, akár pedig azért, mert arra vársz, hogy ától zég minden rendeződjön. Az első esetre sokan azt szokták mondani, hogy a magyar állam nem fog adni nyugdíjat. Én ezt úgy látom, hogy bár nincs kizárva, de jó pár évtizedig még nem valószínű. Meglátásom szerint bárki bármivel riogat, a magyar állam fog adni nyugdíjat. A kérdés már csak az, hogy mennyit, és ez neked a jelenlegi életszínvonaladon mihez is lesz elég. Arról, hogy miért fontos a nyugdíjat tervezni, már láthattál egy videót, a linkjét itt tudod elérni. Mivel ott bővebben kifejtem a kérdést, így most csak röviden. Az egyfőre jutó nyugdíj átlagos havi szintje a 150 000 forintot közelíti csak meg, messze sokkal elmaradva az átlagbérek szintjétől. A kettő közötti különbözet előteremtése államilag nincs megoldva már néhány évtizede, és a nagyobb gond, hogy nem is várható a kérdés megoldása reális időn belül. Ennek a pontnak a másik oldala, amikor azt várod, hogy majd elkezdesz öngondoskodni, akkor, hogyha majd minden összejön, és te teljes egészében egyenesbe jössz. Tudom, van olyan helyzet, amikor nagyon a béka feneke alá nézel be, és ekkor nem a nyugdíjaskori jóléted a fontos, hanem a jelen pillanatnyi konkrét léted. A legtöbb ember viszont szerencsére nincs ebben a helyzetben, mégis azt várják, hogy ha majd nem kell fizetni ezt vagy azt, majd ha a gyerek kirepül, vagy éppen lemegy a lakáshitel és nem lesz helye a pénznek, na akkor elkezdik. Elárulom, ilyen soha nem lesz, úgy, ahogy eddig sem volt. Amúgy lehet, hogy a lakáshitelt a bank 70 éves korukig hagyta jóvá, úgyhogy ez a feltétel kicsit irreális. Ezzel a hozzáállással annyi a probléma, hogy a kamatos kamatemelő hatását hagyod ki, így ugyanazért a tőkéért neked kell jóval többet dolgoznod. A nyugdíjvagyon sok milliós tőkét igényel, amiből jó esetben évtizedeken át szükséges gazdálkodnod. Éppen miatt a jelenleg szinte felfoghatatlan tőkeigény miatt a legjobb, hogyha időben kezded a felépítését. A második hiba, hogyha lehet, hogy hozzá is kezdesz, de mégis becsapod magad. Ez leginkább akkor szokott előfordulni, amikor egyáltalán nem számolod ki, hogy mire lesz szükséged, így csak azt nézed, hogy valami legyen. Ennek megfelelően a jó az úgy, ahogy van megoldást választod. Kérdezheted, hogy milyen önbecsapásokra gondolok. Nézzük meg, hogy mi az, ami elhangzik, és mi az, ami kimarad ebből. Nincs SZIA visszaigénylése lehetőségem, így nekem ilyen nem kell. Attól, hogy nincs visszaigényelhető SZIA-d, nyugdíjas még várhatóan leszel. Attól, hogy a magyar állam nem tesz hozzá egy fillért se, te még tehetsz saját magadnak félre akár kifejezetten nyugdíjcélú megtakarítással, hát ha később mégis lesz lehetőséged adókedvezményre, akár bármi mással is. Nekem van nyugdíjcélú megtakarításom, amivel pipa minden. Igaz, minimáldíjas, de akkor is van. Ha soha nem számoltad, hogy mi jön ki belőle várhatóan a végén, akkor honnan tudod, hogy mire lesz elég? Már kiszámoltam 10 éve, hogy mennyi fog kelleni 20 év múlva, és e szerint fizetem. No igen, ez már egy jó hír, hogy legalább egyszer kiszámoltad. A rendszeres felülvizsgálat viszont kiszűri azt a hibát, hogy az inflációról megfeledkezz. Nem egy hátrány, hogyha nem nyugdíjasként szembesülsz azzal, hogy a 20-30 évvel ezelőtti árakon számolva tudnál csak megélni. Nekem azt mondták, hogy bármeddig szüneteltethetem. Az viszont ebben nincs benne, hogy egy megállított tőkegyűjtés végeredménye el fog maradni a folyamatosan gyűjtöttől. Bár sok nyugdíjcélú megtakarítást megállíthatsz, akár sokáig is, hogyha az aktuális élethelyzeted miatt erre feltétlenül szükséged van, de tudd, hogy a be nem fizetett tőkét a hozamok nem fogják kitermelni. A harmadik gyakori hiba, hogy rosszul használod az SZIA visszaigénylést. Kérdezheted, hogy a viharban lehet egy kedvezményt rosszul használni. Egyrészt, hogyha bármilyen oknál fogva hozzányúlsz a nyugdíjcélú megtakarításodban levő tőkéhez, vagy a pénzintézet mondja fel idő előtt, akkor az jogosulatlan felhasználást jelent. Ekkor büntetéssel együtt kéri vissza az adóhivatal, így könnyedén hátrébb kerülhetsz, mint ahol előtte voltál. Másrészt nem egy hátrány, hogyha már adják, akkor igényled méghozzá a neked járó pontos összeget.
Az igazolást mindenki évente megkapja arról, hogy az adott évben mekkora a maximum, amit az adott számlára kérhet. Nyilván a befizetések függvényében. Ez nem jelenti azt, hogy automatikusan meg is kapod. Ha bármiért is, de nem írod be az adóbevallásodba, akkor ez a pénz elveszett. Szintén a te feladatod figyelni, hogy van-e még lehetőséged ezt az összeget visszaigényelni, az adóhivatal ugyanis nem fog helyetted matekozni. A negyedik hiba, ha nem a te saját igényeidnek megfelelően választasz nyugdíjcélú megtakarítást. Ha te nem hiszel egy adott eszközben, vagy éppen nem látsz benne rációt, esetleg teljesen idegenkedsz és ezért elzárkózol tőle, akkor így látatlanban is azt mondom, hogy akkor se válaszd ezt az utat, hogyha amúgy a te számodra az lenne a legeslegjobb megoldás. Ennél a pontnál viszont ez a legritkább. Gyakoribb a tömegszellem hatása. Ha a szomszédnak, a munkatársadnak, a Béla bácsinak vagy bárki másnak jó volt, akkor jó lesz az neked is. Egyrészt, hogyha vakon választasz, akkor csak utólag derül ki, hogy jó volt-e számodra a döntés. Ha megkérdezed tőlük, hogy miért ezt választották, valószínűleg sok olyan választ fogsz kapni, hogy mert nekik is ezt mondták. Így lehet, hogy neki sem ez a legjobb megoldás. Ettől függetlenül nyilván lehet, hogy éppen beleválasztott, de csak saját magának. Ha lenne egyetlen tökéletes megoldás, akkor hidd el, az MNB nem címkézne SZIA kedvezményre jogosító plecsnivel 3 különböző irányt is a hozzátartozó kismillió termékmegoldással. Ha már így rátértünk arra, hogy van 3 irány, el is érkeztünk a következő hiba lehetőséghez. Ahhoz, hogy összehasonlítás nélkül választasz. Ebbe a hibába futsz bele akkor, amikor érzed ugyan, hogy jó lenne az öngondoskodás, már nem a Béla bácsit követed, de a bőségzavara miatt meg sem próbálod összehasonlítani a lehetőségeket. Ezeket nem árt legalább nagyjából ismered ahhoz, hogy a számodra megfelelőt ki tud választani, amúgy napesti bogarászod anélkül, hogy eredményre jutnál. Az előszűrésben és a választásban, hogyha kéred, akkor segítünk, kapcsolatfelvételhez linket a leírásban találsz. Ha most nagyon szigorúan a nyugdíjcélú megtakarítások alatt az SZIA visszaigénylésre és jogosító irányokat nézzük, akkor is van több irány. Ezekről készült már korábban több videó is, ezen kívül a Silvermoon oldalán is olvashatsz róluk, ezek linkjét szintén a leírásban fogod megtalálni. Lehet, hogy van olyan ember, aki számodra segítséget kínál, amolyan tanácsadás szintjén, a kérdés már csak az, hogy honnan tudod, hogy valaki elég jó ahhoz, hogy neked nyugdíjcélú tanácsokat adjon. Ha neked bármiért is ellenszenves a személye, akkor számodra nem jó még akkor sem, hogyha amúgy a szakma gyöngye. Elvégre itt nem a pénzügyi terméket, hanem téged kell segíteni hosszú távon. A másik kérdéskör már inkább objektíve. Ha az a tanácsadó, aki segítséget kínál neked, nagyon kezdő, és tőled kevesebbet tud, akkor vagy kérd, hogy a vezetője is segítsen, vagy válasz inkább tapasztaltabbat. Még mielőtt a te nyugdíjvagyonodon gyakorolgat. A harmadik választási pont tapasztaltabb tanácsadóknál is előfordul, számodra viszont intőjel lehet. Amikor egy amúgy teljesen törvényes és sokaknál működő megoldási utat valaki kerekperec teljesen elutasít, az könnyen lehet annak a jele, hogy valahonnan máshonnan több pénzt kap. Nyugdíjcélú megtakarításnál lehetőséged van nyesszámlát nyitni, önkéntes nyugdíjpénztári tagságot kérni, vagy nyugdíjbiztosítást indítani. Ezek egyike sem olyan, ami senkinek sem jó, egy kicsit sem, legfeljebb van hozzád jobban passzoló, van hatékonyabb, van könnyebben kezelhető, van előnytelen kondíciókkal rendelkező szerződés, illetve egy korrekt terméket is lehet rosszul használni. Ha a tanácsadó azt mondja, hogy senkinek sem jó valamelyik irány, akkor tudd, hogy valami sándít. A nyugdíjcélú megtakarításokkal gyakran hibáznak ott, hogy nem a saját kockázati szintjükhöz mérten választanak. Az egyik véglet, amikor túl alacsony kockázatot vállalnak. Az még addig rendben van, hogy alacsony a kockázat, mint ahogy az is, hogy te magadnak nem szeretnél semmi extrém dolgot. Ami miatt ez a pont problémás lehet, hogy a kockázat és a hozam kéz a kézben jár. Ha alacsony a kockázat, alacsony vagy nulla körül lesz a hozam. Ekkor egyrészt az infláció gyengíti a pénzed vásárló erejét, így nem tartod értéken, ezzel a lépéssel önmagában is veszteség ér, másrészt ugyanannak a tőke felépítéséért neked kell többet dolgoznod. A kockázatot nem kerülni, hanem kezelni kell. A jellemzően 10 éve felül időtáv jó lehetőséget ad ahhoz, hogy az időt, mint a kockázat kezelésének eszközét használd. A másik véglet, amikor túlvállalod magad, azaz túl magas kockázati szinthez tartozó eszközt választasz. Aki így jár, az jellemzően nem ismeri azt a területet, ahova befektet. Ez odáig szokott teljesen rendben menni, amíg felfelé tart minden.
Amikor a kiválasztott befektetési eszköz másképp viselkedik, mint az addig megismertek, akkor azt sokan az ördögtől valónak gondolják. Bepánikolnak, és akár veszteségek árán is, de menekülnek. Ezt könnyen el tudod kerülni, hogyha több irányt is választasz a pénzednek, azaz diverzifikálsz. Végül, de nem utolsó sorban előfordulhat, hogy rosszul kezeled a pénzedet. Ezt is két módon láthatod a való életben. Az első, amikor felé sem nézel hosszú-hosszú időn át. Igen, létezik passzív befektetés, de ekkor legalább egy olyan megoldást válasz, amikor valamilyen opció, logika, megbízás vagy bármi más miatt részben helyetted kezelik a befektetést. Ilyenekre lehet példa a menedzselt alap, vagy pedig a mintaportfólió működése. Amikor nem ezeket választod, akkor mindenképpen megéri legalább néhány évente rátekinteni, még akkor is, hogyha macerásnak hangzik önállóan választani befektetési alapot, vagy bármilyen más eszközt. A piacnak ugyanis ciklusai vannak, a te élethelyzeted is változhat, és közel sem biztos, hogy ami teljesen jó volt neked mondjuk 5 éve, az jó lesz most is. Egy teljesen statikusan hagyott szerződés ugyanis nagyon ritkán tudja ugyanazt a hatékonyságot hozni, mint egy legalább nagyjából karbantartott. Zárójelben jegyezném meg, hogy itt a szerződésen belüli beállítást értem, nem néhány évenkénti új szerződést. A másik véglet, amikor állandóan nézed. Ha te a saját nyugdíjvagyonodat napi szintű tőzsdei kereskedéssel kívánod felépíteni, akkor természetesen nézd gyakran, valamint kereskedj is. Amennyiben hagyományos, akár SZIA kedvezményre is jogosító megoldást választottál, abban az esetben erre konkrétan semmi szükség. Egyrészt a pénznek időre van szüksége ahhoz, hogy dolgozni tudjon. Így fölöslegesen veszi el az idődet, ha azt figyeled, hogy mikor fog már történni valami. Jellemzően van a tőkének legalább 10 éve a növekedésre, így lényegtelen, hogy az elmúlt 10 órában mi történt. Ami ennél a pontnál még lényeges lehet, hogy egy esetleges negatív irányú változás, egy minimális zuhanás szükségtelen stresszt okozhat neked, vagy ami még rosszabb, pánikból cselekedhetsz olyat, amit csak nagyon nehezen lehet helyrehozni utána.